Kovács Tünde 25 éve foglalkozik felnőtt képzéssel. Ez alatt 300 képzési programot dolgozott ki, és több tucat publikációja jelent meg. A publikációk közül kiemelkedik az 1997-ben megjelent Tréningek a humán erőforrás fejlesztésben című kézikönyv, a 2002-ben megjelent Ügyfélszolgálat művészete című könyv, és a 2011-ben napvilágot látott Professzionális értékesítés című könyv. 25 éve foglalkozom felnőtt képzéssel, tulajdonképpen a rendszerváltás óta, amikor a tréning jellegű képzés Magyarországon is elterjedt. A célcsoportunk vállalatok munkatársai, vezetőbeosztású munkatársai, illetve kulcspozícióban dolgozó szakemberek. A módszerünk lényege, hogy azonnal hasznosítható tudást adunk a hallgatóknak. Ő napközben felvet egy problémát, ami már régóta megoldatlanul ott van előtte, és arra kap a trénertől is iránymutatást, módszertani megoldási lehetőséget, vagy akár a hallgató társaitól ötleteket, és ha van ideje és visszamegy, akkor rögtön a megtanult módszer segítségével végére tud járni ennek az ügynek, meg tudja oldani, megoldást tud rá találni. A hallgatók a képzésen azzal foglalkoznak, ami őket érdekli. Legtöbb esetben megbeszéljük velük, hogy mire szeretnénk fókuszálni közösen, és az elméleti tananyagot is így állítjuk össze, illetve a gyakorlatokat is így szerkesztjük, illetve készítjük elő a hallgató számára. Ennek segítségével ő úgy érzi, hogy a képzés minden percében hasznos információkhoz jut. Ezt a képzési módszert én fejlesztettem ki. 1997-ben jelent meg az első szakkönyvem, amiben ezt a módszert leírom és bemutatom. Ennek a könyvnek a címe Tréningek a humán erőforrás fejlesztésben. Az elmúlt 16 év alatt folyamatosan dolgoztunk a módszer továbbfejlesztésén, és közben több módszert is kifejlesztettünk, a one-to-one képzési módszert, a coaching technikát, illetve a szervezetfejlesztési tanácsadásnak a módszerét. A képzéseken a hallgatókat mi egyenrangú félként kezeljük. A tréner tudja, hogy az a résztvevő, aki megjelent a képzésen, már helyzetben van, vagyis azzal foglalkozik, amihez plusz ismereteket akar szerezni, és a készségeit szeretné fejleszteni, ezáltal a munkáját professzionálisabb szinten ellátni. A hozzánk érkező hallgatóknak a tudását mi egy nagyon nagy értéknek tekintjük, és ebből indulunk ki, erre a tudásra építkezünk aztán rá, és adunk további ismereteket hozzá. Az általam kidolgozott képzési módszert több magyarországi nagyvállalat belső trénere és oktatója alkalmazza saját munkatársaik képzésénél, illetve van 4 üzleti iskola, akiknek a munkájában én, mint oktatási igazgató tevékenykedem.